ruin everything. Kinyírtam életem első ember, és csak közben akkor ő is. És már lőttek egy gólt, jó, nem jó. Nem jó. Hát én béna vagyok a labdavezetésben, srácok, szóval ti, hogyha esetleg profiba vagytok, így gondoltam, hogy legalább egyenlő legyen az állás. Mondjuk nekem most megint gatya lett. Te! Most fájni fog. I'm so gonna win everything. Victory! Victory! És megint 2-1-re győztünk. Jaj, Victory. Na hát... Let's do this! Let's do this, én is ezt mondom, hogy let's do this. Közben akkor meg lett ez a Jesse. Jesse, meg lett Jesse. Ó, és most pukóra. Na az. No, hát hogy még megy. Akkor meg lehet, hogy még... Hogy esetleg még akkor megyek egy... Still friends. Felizélem, tehát Pokó, ő az egyik kedvencem szeret. Let's go! Akkor még megyek még egyet ezzel a Pokóval. Megnézzük ezzel a karakterrel is, hogy akkor milyen, hogy mit tudok. És akkor toljuk. Tatá! Már 1-0, nem cseszhetjük el. Lőjük még egy gólt, aztán egy kész vége. Easy win. Victory! Hát, ennyi volt az a játék, ez a menet ennyi volt. Ez ennyi volt. Erre nem lehet mit mondani, na exit. Na hát köszönjük szépen, hogy itt voltatok, remélem, hogy tetszett nektek ez a Brawl Stars-os videó. A következő videóban találkozunk, és hát akkor hello.